Jó reggelt, Vietnám üdv a csatornán! Éppen jelentkezik a következő csodálatos My Summer Car-ral. Bassza gyerekek, mentettem egyet, aztán rohadt sötét lett. Oda nézzetek, milyen hasznos ez a dolog. Éjfél van, gyorsan aludjunk egyet, aztán akkor talán megusszuk azt. Hogy tudjátok, hogy mit? Azt hogy nappal legyen. Remélem, hogy nappal lesz. Hol van itt a villanykapcsoló? Gyorsan pörögnék a gyerekek, mint a trágyaszóró. Mert különben rácsiszünk, figyeljetek, ígve vagyok a villant, aztán így fogunk aludni. Jó, oké. Álcsi-bálcsi, irány-darány. Nyomjuk neki ezerre tovább, építjük az autót, az lesz a projekt. Gyorsan megnézzük, hány óra van. Ott lepült egy légy. Köpnek, ha legyek minket gyárkőcök. Hoppá, betesszük a ajtót. Figyeljetek, hány óra van. Reggel 6! Hát nem hiszed el! Az a lényeg, hogy normálisan kell aludni, aztán akkor mindjárt nincsen probléma, nem gyerekek? Kicsi stresszesek vagyunk, húgyoznunk kell. Figyeljetek, várjál, mit kapcsolgatod a villanyt? Sőt, le kell kapcsolnom itt is, mert itt is ég a villany. Gyerekek, hát ne figyeljetek, hogy rá fogok most erre ugrani. Lehet, hogy eszünk is egyet, de mit lettem? Nem éhes. Mármint, hogy érdekes a dolog. Iszi egyet a keeper. Jó, tudom, hogy nem volt a beköszönés, az egy olyan nagyon szofisztikált, de sajnos itt nem lehet időzni, srácok. Figyelj, durancsunk egy zuhanyt, meg egy bagarettára rágyújtunk, jó? Aztán akkor stressz, vizelet, meg közben pessantunk is egyet. Fuck yeah! Oda nézzél. Cigibigi! Fugyozási! Figyeljetek, egyszerre leér minden csík, és 100%-osan vagyunk gyerekek. Rohadtul jók vagyunk, rohadtul jók, oda nézzék. Azt se tudom mit, ahogy szívom a cigit, úgy megy len meg a pisi. Az kemény, mi gyerekek? És akkor a legyek miért köpnek? Vettem szúnyogírtót elvileg. Megköpnek minket a legyek, nem jó. Jó, bagarettát itt el, pecintem, nem kell? Pecítsd el a bagarettát, úgy. Oké. Mi kell nekünk? Van ilyen szúgyogírtó, hogy kell ezt használni? De várjál, előtt az összeset. Jó. Na, mekkora kúlog vagyunk gyerekek? Reggel 6? Kiugrom az ágyból? A férde most már vár? Nem. Hó, és nincs appelláta. Nem érdekel semmi gyerekek, most összerakjuk a verdát instant. Instant! Azt mondtátok, ez csak akkor lehet, amikor már nagyjából összekattintottam, pattintottam a dolgokat. Figyeljé! Kucsot magam mellé rakom, epakolok. Figyeljetek, olyan progresszív gameplayben ezt létetek, hogy egyszerűen nem tudjátok kapkodni a fejeteket. Most beszéltem az előbb Norvéggal, várjuk ezzel, hogy kijöjjön az új Seven Days to Die, hogy az egyes verzió, menj innen el, te meg! A version 1.0. Úgyhogy akkor az nekünk milyen nagyon csodálatos lesz. Egyébként ezt, hogy nyíljál ki szépen. Na, oké. Nagyon rohadt gyorsan fogunk dolgozni. Úgy fogunk dolgozni, hogy mind az őrüttek, figyeld. Keeper az annyira ott van a toppon. Várjál. Kellene nekem egy főtenge. Megint kezdjük előre. Egyszer már, mintha tartottunk volna itt. Mit keres az elefele én ott fönn? Az hogy került oda vissza, hallod? Nem ám szétkapódik a verda, valami bugnak köszönhetően. Hát nem itt hagytam? Ne szórakozz, nem a szelepfelérű beszélek, hanem a hengerfelérű. Hely gyerekek, hát már gyanús dolgok vannak itt. Na, nem tökölünk. Ugye is most már tudjuk, baze, hogy fölülvezérelt a motor. Azt beszéltük, hogy ez könnyen rá lehet rakni, most meg már szórakoznak vele. Várjál már, állj! Oké. Figyelj, dugobugókat nem kell volna beszórni? Vagy ezt fölülről én be tudom? Vagy hogy van? Jó, így kezdődik a probléma. Nem, gyerekek, figyeljetek, olyan prok leszünk el. Ti egyszerűen el se tudjátok képzelni, hogy ennyire pro lehet a képer. ennek kéne jönnie, bazzer. Na. Azért. Figyelj, hallod, meg se állok. Úgy fogom tóni neki, remélem, hogy a videót elindítottam azért így nagy örömömbe. Figyelj, innen. A motort az készre rakom mindjárt, hallod? Pikpak, puk. Na várjál, meg kéne nézni, kettesre kell váltani, meg kell nézni, milyen kucsok ezek. Ott van 9-es, figyeld! Nincs ám itt appellát a testvérem. 9-es, látod, hogy mi van becsavarva, mi nincsen. Egyébként azt mondták, hogy lehetne úgy. Nem mindegy. Elnézést. Kicsit kehős vagyok.
Izé, visszakaptuk a cégest, ma malékkordi buszban nem volt. Ez egyébként van egy jó sztorim. Komolyan mondom, van egy munkatársam, azzal jöttünk haza. Busszal, hát jó, nem sokat utazunk busszal mi. Összetört a téges, és aztán javítani kellett emiatt. Emiatt voltak bonyodalmak. Hát ide nem kell semmi, nem gyerekek? Mühet bele a dugattyú a másik felébe. Egy. Az viszont kellene, a dugattyú belekerülne. Figyelj, miért három dugattyúk van? Levágunk ebből, három hengőr is lesz vérda. Na várjál már. Már megint na. Mondom, már megint kezdő. Három hengőr is lesz, mind a Matiz. Na, aztán csávó, érted, ülünk az ülésen. Azt látom, hogy mellettem nyomogodja, mind az őrült a stop gombot, tudod, fönn. Van a leszállás jelző, minden ülés föl. De így nyomja, mind az őrült, amikor megy a busz. Így nyomkodja, és ő kezdi. Ez a szar légkondi, ez nem működik. Ránézek, mondom, ember, azt tudod, hogy a stop gombot nyomkodod? Leszállás jelzőt, azt rám néz. Aztán így mindenhol, érted, ott a busz elején, közepén, minden világított, meg halt, izé, Wagenhalt, leszálló, meg minden volt, tudod? Hát mondom, te ember, te. Hát mit csinálsz, mondom, megbolondultál. Hetes. Hetes kucsot köl, gyerekek, látod? Azért itt most már keeper, az ki van tanulva, mi? Na most mi van, miért nem akarsz? Meg kell fejelnem hozzá, vagy mi az anyád? Ide kell bújnom? Na. Hát milyen tök van? Nem a hetesnöt vettük föl. 8-as, 9-es, 7-es ott van. Hát nem jót vette föl keeper, még ehhez is, még így is béna. De egyébként ezt a modot gyerekek mindenképpen rakjátok föl. Mert vadultok meg, hogyha nem tudjátok, hogy fejből, hogy hányas kulcs van itt, akkor ezzel körülbelül elettünk volna negyed órát, hogy azt így berakom, mert végigpróbáltam. Meg ugye látod, hogy meg van meghúzva. Honnan hiányzik csavar? Azért így egy kicsit könnyebbi. Ja, Norvég az előbb beszélgette, hogy mi várjuk az új 7 Days to Die-t. Hát mondtam neki, addig nyomok egy Biceberkát, te kezdi nekem. Hát hogy az életben nekem nem lesz összeragva az autóm. Hát mondom, köszönöm szépen a bizalmat. Egyébként van olyan illető, halál komolyan, aki ott tart, az a rögte, hogy ott tart. Ez az olajteknő. Ez az olajteknő, egyre lemegy a ladáda. Lesz nem ladáda, bazze. Na, mindent ugye? Mindent sikerült jó helyre raknom. Nehogy a felejtsek valahogy gyerekök. A szövör megáll. És ez pont ekkora? Jaj, de jó, oda nézzé. Akkor nem írja, hogy hányas köl, hogyha ide a pont akkora. Ugye nem hagytunk ki semmit, gyerekek. Mondjátok. Rohadt gyors vagyok, ne viccelj. És így látod, érted ott is, hogy nem kell átforgatni. Mert ugye át kéne pörgetni ezt az egészet, hogy jaj, hol van a izé, hol van itt csavar, hol van ott csavar. Van meg 13-as kucska a izéhez. Olajlejelesztő bizgedgyőhöz. Érdekesebben megoldva ennek a kartelje, nem? Nem fog ez levérni egy kicsit, vagy mit tudom én? Na, ott még van egy csavar. Hát így messziről látod, hogy mi a szituáció. Ja, egyébként írta, ja, Ferike egy haverom, az már rendesen pénzbe akar velem fogadni, hogy 10 rész alatt nem fogom összerakni ezt az autót. Viszont mondtam neki, hogy én 5 rész alatt összerakom, hát erre meg ilyen síros rögő fejeket rakott. Hát mondom, testvérem, hát ez nem hiszem el, hogy ennyire bízhatok én, hogy így kell nekem, nem kell nekem ellenség, elég ha ilyen barátok vannak, nem? Na ez jó, mert most így meg nem fog megállni, így megáll. Oda nézzék, képen nagyon meg oda rakta, figyeld. Az mi az a nagy tápsziót, gyerekek? Hoppá, ezt nem kell lecsavarozni, ezt kivágom, hallod? Figyeld, oda néz, azért épp, jó, várjál, lehet, hogy egy hanger fejet még fölcsettintek ide. Oké, boki, na hányas kucskő? Hetes kucs, gyerekek, hetes. Azért így lehet dolgozni, nem? Ja, csak nem, hogyha mondjuk ha azt venném elő, akkor az lehet, hogy jó lenne. Milyen jó ide tettem, he? Gyerekek, olyan szinte profi vagyok, hogy azt el nem tudjátok képzelni, nem? Azért érzitek a profizmust, és tudom, hogy erre kell állítani. Figyeljétek, be kéne nem tudom berakni. Kár, hogy nem lehet megindítani padon ezt a izét, azt a motort. Tudjátok, hogy rákötném a izét a üzemanyagot, de gondolom van motorvezérlő meg minden, vagy ebben még van motorvezérlő?
Lehet vele venni? Csippet nem lehet? Nem lehet meg csipőt etni, gyerekek? Azt mondták egyébként, hogy még a karburátort is be kell állítani, hát ez meg így csodálatos lesz. Életemben nem állítottam be karburátort, tudjátok mit? RTZ2-t felesed. Schubertű, meg tököm, majdnem azt mondtam, faszom tudja, de hát nem beszélünk csúnyán. Öha. Jó, megvan minden, ugye? Azt hittem, hogy lehagytam valamit, de nem. Nyep, nyep. Itt van a izé, tengő. És már ki vagyok tanulva, ugye, hogy a vezérmű tengő az alulra köl, mert izé is nyomórudás valahova ide alulra köl bele turkálni. És aztán vagy nem? Vajá? Valahol volt, nem? Vajá. Kitalálja kipör, nem gond. Hova tökönbe kell lesz rakni? Híha. Ha várja, ebbe a ligbe kell raknia. Itt kéne lennie. Lehet, hogy fökö rakni azt hozzá. Ide, itt kéne lennie, vagy el kell forgatni? Most te meg vagyok lőve, gyerekek. Na. Ed! Ó, ne kellett vele rakni! Jó. Várják, kettes. Honyos kulcsok? Nyolcas. Látod, ilyen böszmen vagyok, érted? Aztán nyolcas kulcs kell hozzá. Azt nem tudom képzelni, bazza. Mi hatos? Miről beszél? Mi hatos? Milyen hatos? Mi hatos? Viszont nyolcas se tekerem. Javadt a mellette lévő volt. Jó, ne írogass el, vitt el most. Meg azt is látod ugye, hogy szürke, nem azon aggódt szegezvék, jaj, meghúzta be a csavart, vagy nem húzta meg a csavart. Megé. Van, aki meg rezgette a telefonom, ért. Ja, ott a figyeld, ott a csavar, kis pici kutyaszarok. Aha. Ötös. Hát ide például, ez szerintem ezt ezelőtt nem nagyon húzta meg a keeper, a legkisebb belkő meghúzta. Hát mekkor, tudod mekkor egy ötös kulcs, bazze? Az ilyen izé, batchboxokat lehet beszerelni. Ez körülbelül így ránézés, nem mondom neked, egy ilyen minimum 10-es. Nem? Most nézd meg. Ez milyen szabvány szerint van ez beállítva, ha? Na figyelj, szelepeket köl nekem állítani? Köl? Vagy nem köl? Na, hogy köl beállítani ezért? Vezérlést. Elvileg valami mondtatok, hogy erre köl állítani. Mit kell erre állítani, bazze? Van elvileg, van valami kettő izékutyafül, és azt erre kell állítani. Na hát mindegy. Szórjuk fel a dolgokat. Ide mi jön? Ide jön? Jön? Ez mi? Ez nem ide jön? Ez egyszerű, ez már megszívtam, gyerekek. Hogy volt ez? Nem így volt. Már milyen? Motorlemez. Hát ez jó. Hát ez nem ide való, gyerek. Hülye ne legyél. Várja, lehet, hogy... Sehogy se. Hát ez nem. Gyerekek, ez nem. Ez valami nem tudom, mi a csoda az. Jó. Hát az mindenki ilyen fúros, vagy fölösleges alkatrészeket. Bazen, én már elfelejtettem azóta, mióta szeretük, hogy mi a túró merre van. Hallod? Vagy mit kell felraknom? Ez mi ez a... Mi ez a bizgentyű? Kinyomó szerkezet. Ez mi a szemét kell kinyomni valakinek? Tudom, hogy mit kell kinyomni, ne aggódjatok. Vettem már új szíjat, ne a szart rakjuk fel, azt majd figyeljünk rá. Rakjuk fel ezt, hogy tudom hova kell. Nyát, oda felszórjuk-e. Egyébként, ja, most se tökéletes a headbox. Várják, motor megfordít, ide, így lefektes, ide. Úgy, ezt ide, így meg utána, meg ide. Hú, testvérem az úrba. Ez egy kicsit lehet. De egyébként milyen egy tiszta rozsda ez a motor, vagy olaj, vagy nem tudom mi van vele. Kicsit le van szödálva. Hetes kulcs, gyerekek. Minden is hetes kulcsol van itt szerelve, bazza. És nem jót vettem ki. Hetes. Rásik a lábomra. Akkor lesz baj. Üvöltés. De tényleg nincs izé? Tömítések? Nincsenek tömítések ide? Kipufogó meg a... Mit mondtatok én ott? Úgy is lehet csavart meghúzni, hogy nem szednéd le. Tehát belsőket is ki tudnám csavarni. Érdekes lehet. De most ugye ilyen röntgenbe látod, hogy hol vannak még csavarok, tök jó. Nye, gyerekek, egyébként beraktam egy olyan modot is, hogy látod... Hát itt égen a villany, nem? Vagy mennyire van sötét? Viccai.
Beraktam egy olyan modot. Arra figyeljünk, hogy nem, nem egy csörög majd a izé, valami. Csörög, csörög. Aztán mi földin fogunk-e csörögni a izéhez? Ha... Itt már átnézem, mi a szituáció. Felnén fogunk elcsörögni majd a gumishoz, vagy hogy lesz ez? Majdnem megfejeltem itt a deogokat. Esze. Oké. Okay. Na, aztán most meg vagyunk lőve. Ez mi? Olajszűrő. Ja, ezt el kell dobni. Hoztam újat. Van elvileg kukánkám. Ha ezt elvileg ide beledoboz valamit. Ja, jó, majdnem sikerült. Akkor etűnyik, nem? Begyújtás. Mi a fasz? Mi a fasz? Ezt el lehet oltani? Hát felgyújtam a kecót, bazz, nem akartam! Hogy poroltok öle róna, hogyan lehet ezt tudni vinni, bazz? Azt a rohadt életbe, gyerekek. Ide leteszem, he, fölgyúl a izé, kecó. Öcsém, elégett a izé, az olajszűrő. Az aztán tűz. Hallod, ezt bevinném a lakásba, biztos kigyulladna minden. Hű, öcsém. Ez meglepő volt, és mulatság. Még itt is hallom, hogy így ég. Na jó van, nyugodjál meg, kipör. Nem kell meg bolondjulni. Olajszűrő, azt hova kell? Hova? Hum van neki a lik? Nem emlékszem amara. Ott te valahuna. De hogyan áll ebben az olajszűrő? Komolyan mondom. Érdekes. Na ezt fogom majd állandóan toperolni, már előre látom. Jó. Akkor figyelj, hát gyerekek, hát hogyan, te, hogyan rakja össze a keeper dolgokat, mi? Pillantás alatt. Azért itt azért vannak komoly dolgok. Ezt elvileg bele kell állítani valami ligba, ide. Oda kéne. De miért nem áll bele? Ilyen messziről kell megfogni, akkor jó szokott lenni. Ugye, látod? Igen, és akkor ott vannak a csavimba vívók. Hatos. Az a második-e. Le is térdelek hozzá. És nem jól vettem ki. Mi van? Ilyen térdelve nem tudsz tekerőni. Mi 13? Ne szórakozzál velem. Tök jó, bele lehet látni a motorba. Hát jó, rozsda marja nem ragyog. Ja most mi van ma? Mi van? Testvérem, az mégse hatos? Valamit elnéztünk? Hatos testvérem, miért nem akarod tekerni? Hát öcsém. Nem meg vagyok lőve. Jó, nem bírom már a motorblokkot. Na, azt hittem. Várjál, feküdjél-e valahova? Vagy... Kim meg a hordó fögyújtja az egész berendezést. Hát bazza, nem akarja tekerni. Hát nem lesz zöld! Nézd meg! Mi a baj? Nem lesz zöld? Zöldnek kell lennie, tudod? Mi a problém, gyerekek? Az a nívópálcát ki kéne kapni innen? Hogy tudom kikapni? Ajaj! Ne van már, mi van már, na? Most a... Hun a nívópálcát? Kiveszem azt a nívópálcát, idegesít. De hogy kell? Gyereki testvérem, nívópalc! Jó, oké. Okay. Az igen. Ha le tudom ezt tenni valahova? Mekkora ez, basszus? Öcsém, hát jó, hogy nem kipszúrod magadnak a szemid vele. Öcsém, most akkor... Ez most itt lesz örökre kezembe, gyerekek. A kulcs is nálam, úgy van! Ah, jó van, végre. Hát ez feladta a leckit. Egyébként nem értem, hogy mi van, mert belerakja, itt van nálam bazd, hogy nyomorult hatos csavar, és nem csavarja, gyerekek. Úgyhogy ezt mi van?
Figyeld, legugolok, ránézek, legugolok. Ennél közelebb már nem tudok lenni, figyeld. És itt valami nem stimmel. Itt lehet, hogy nem ez a sorrend. Úgyhogy jó, akkor engedjük el a gyújtás elosztót. Hát de... Az a nyelv, úristen. Jó, meg lesz. Tudom, hogy hol van. Profik átlátják a káoszt, a zsenik. Oké, föl kéne pattintani ide dolgokat, te. Nézzük, ide hordok mindent. Ezelőtt tecsesztem, ugye nem jó sorrendben raktam föl, volt is belül baj. Ezt nem raktam föl, ugye ezelőtt? Ez volt a bajci. Azt hiszem, én ugye emlékszem, hogy ez volt a baj, hogy ezt nem raktam föl, jó messziről kell megfogni. Hát, nem. Mert oda köl valami. Mi az, ami még ide kellhet? Lönt kerék. Kuplung tárcsa, ezek egy helyre mennek. Kuplung. Várj, nyomulok, figyelj, azt is bele lehetett volna már pattintani. Jó. Eszkö nekem, főtenger szívtárcsa. Ez hiányzott a mókából. Ide rakok minden. Akkurátusan összere. Bütykös tengely fogaskerék. Na, a bütykös tengely fogaskerék az Hauzier, hogy ide vegye. Ugye? És akkor kettes. Ott egy böszmenet csavar, tízes. És ne azért ragudjatok, mert nézzétek mekkora böszmenet csavar. Aztán ezt tízesnek írja. Tudom, hogy mindig ezen lovagolok. De egyszer nem tudom fölfogni. Jó, így lehet állítani. Ilyenre kell állítani majd a dolgokat. Ezt. Meg azt. Figyeld. Ott a jel. Ott a jel, meg ott a jel. Látod? Most vannak jelen. Ott a jel, meg ott a jel. Kitalált a képet, de jó volt. Na. Akkor. Mi kéne még? Várj, most ezt megint fölpattintom, hogy lássa, hogy mi a szituáció. Csak ez nem egyszerű. Na, de várjál. Uh-huh. Erre megmegy majd a vízpumpának a külseje, vi? Igen, ide. Jó. Oké. Erre megmegy majd a vízpumpának az. Ez a tárcsája. Erre megmegy majd kívülre. Ez? Kívülre megy? Igen, kívülre. Teljesen jó vagyok. Gyerekek, annyira ki vagyunk okumulálva már, hogy ezt nem tudjátok képzelni. Viszont szerintem ide kellene nekünk egy ilyen valami csoda. Ezt ki kell bontanom, vagy? Várja, oda még kell egy, volt egy fogaskerék, egy ilyen pece. Azt hova tettem? Itt elketettem. Hogy ezt szóval raktam? Hogy ezen már rajd van? Rajd van, Dick. De erre még... Na, kezdődik megint. Mi ez? De várja, megpróbáljuk ezt. Ez mi? Vezérműlánc! Ja, jó! Amit mi hoztunk, az izé volt. Az szívót. A vezérműláncunk az van. Ezt ledobtam. A nyakláncnak jó lenne, vagy verekedni bálba. Na, teljesen oké, okay, ugye? Jó vagyunk. Akkor innen gyűjt a burkolét. Nézzük meg, ugye izém van. Most már nem tud elmozdulni. Ugye? Tök jó. És ilyenkor el tudom tekerni? Kíváncsi vagyok. Oh, ne oda rakd. Ide akartam lerakni, azért rácsapt a gyerekek. Na, arra vagyok kíváncsi, hogy ilyenkor tudom-e tekerni ezt a csavart. Ilyenkor már nem engedi tovább tekerni. Csak beállításkor. De jó, meg van csinálva. Teljesen jó, gyerekek. Na gyűjjön ez a fölél. Oké, okay. Ezen 2 millió csavart becsavarunk. Hatosokat. Tök jó, hogy ide készítettem ezt is. Ez alatt tök össze-vissza csináltam mindent. Most azért látjátok, hogy azért iszonyatosan profizmus megy itt.
Itt olyan profizmus van gyerekek, hogy a nem szemetek megárva azért. Nem tudjátok kapkodni a fejeteket, hogy hoppa hoppa. Keeper megtaltosodott. Össze... De én még mindig nem néztem már egy büdös tutoriált róla. Egy az, hogy tök lusta is vagyok hozzá, de a másik az, ami fő szempont, hogy nem akarok. Mert tök jó rájönni a dolgokra. Meg segítetek egy-két dologba, aztán jó világ a gyerekek. Ne. Mi ezt pumpát is felrakjuk, fogadjuk, az megint más csavar. Ez a hetes. A szeme állja meg, így Google-ba fogunk közlekedni. Ja, és elvileg, hogyha összeraktad a motort, akkor valahogy föl tudod rakni arra az állványra, ugye a behelyezéskor szükségeltetik azt csak. Nem köl, mármint így tudod forgatni, csak berakni nem nagyon tudod, mert ugye be kell majd állítani a bakokra megfelelő képpen. Úgyhogy arra köl. De azt még mindig nem tudom, hogy a nyújtás elosztó az milyen francért nem akart jó lenni. Az a gyerekek, ez mi az eleve ez? Most már kezdek aggódni. Figyeld meg, azt kihagytam. Ez figyeld. Mi a szar ez? Gyerekek, ez így illeszkedik ide, de? Nagy faszt. Mi ez? Mi a szar ez? Motorlevez. Hát... Kizár dolog, mert nem tudom, de nekem gyanús, hogy ez így van. Mondjuk ezt most már nem kell berakni így. Nagy francot, hogy kilógna. Hát mi az a nagy laska, gyerekek? Ide teszem, hogy ez megmaradó alkatrész 1. Jó. Jöhetnek a kerekek. Kerekecske gombocska, arra fut a... Nyülecske. Oké. Okay. És ez pont ilyen csavar. Hát, megfogtuk az Istenlelbe, gyerekek, megfogtuk. Hoppá, de gyerekek, ez az autó összerakás, ez egyszerűen szuper easy szerintem. Mit követtő annyira fényi? Mit követtő annyira fényi? Ez a nagy dögcsavar, ez hágyas, nyau, 11-es. Nem tudom megérteni. Ez kisebb, mint az előző volt, az a másik, és az 10-es volt. Mondjuk elég nagy, jó. Oké, okay. Rá kéne rakni a szíjacskát. Ezt ki kell bontani? Nem kell? De várjál, ma miért nem mész rá? Várjál, kellene még egy generátor is. Generátor is kell. Ez lehet, hogy a másik oldalra. Honnan generátornak állja a gyerekek? Lesegessük. Gondoltam, hogy azt meg kibe fogom csavargatni ezt a... Ezt le is veszem, bazen, mert úgy idegesít, hogy hozzáérsz, ahogy forgatod a motorblokkot, ezt kibe csavargatod. Na. Honnan a generátornak a helye? Ez lesz az, ez a kiálló kutya szar. Itt ez. Jó, messzik a menni tőle, azt akkor talál. Megkapja. Ó, a pecsembe van ennek a helye. A gyerekek, mindenképpen egy síkba kellene lenni annak azzal a kettő fogaskerékkel. Nem látok olyat. Most köszönöm. Hát meg vagyok lőve, gyerekek, hubbor elgerált. Na ott. Köszönöm, álljon meg. A másik oldalt volt. Na, és most kellene akkor felrakni majd a szíjat, hogyha ezt meghúztuk a csavarját, azt a tízeset. Jó, most ez már kezd élesbe menni egy dolog. Nem mondod. És nem azt írta, hogy tízes? Mi van? A szemed álljon meg. Ugye az összes csavart látod, aztán így átlátsz mindenen, ez így... Azért vannak itt hátrányai. Ezt is meg kell húzni a hatás kulcssal. Ugye. Yeah. Gyerekek, összepattintottuk a motort zsírra, hallod? Ne vicceljé. Ez milyen kulcs? Ez hatos.
mondom a hatos. Csak előtte föl kell dobni ezt a szíjat, nem? Ezt a szíjat erőltetem állandóan. De nem lehet kéne kibontani, vagy valami papírostól felszít? Ketté harapom, vagy mi lesz gyerekek most? Így fordítom, nem tudom megképzelni, hogy hogyan kell ezt felrakni. Na, jó, valami lesz. Istennek semmi. Jó messziről, várja. A max messzeségre, így. Csörög a telefon, azt a betyár, azt hittem itt, hallod? Esküszöm, hogy azt hittem a szobába, csörög. Menek! Na. Ha menjed, anyádba haladd el együtt, ez alatt is jó átbaszt. Egyébként azt mondtátok, hogy olyan nem fizette ki, mert nem vártam meg. Hát a szeme álljon meg. Hát mennyit magyarázott? Na. Valami stilőnek. Kezdődik. Na, gyerekek, hun tartottunk, elfelejtettem. Jó, az a rohadt szíj. Ez az a rohadt szíj, az miért nem megy fel? De bazza, esküszöm. Valahogy stilőnek. Megkeressük, hogy ki az. Jó, nem, tudom. Úgy tök jó el lehet dolgozgatni, nincs, hogyha. Egyébként néztem én azt a apartman módot, a másikat is, amit írtad, tudod, hogy kire gondolok, aki nézi a videót, mert írták, hogy van egy ilyen working, vagy real apartman mód, vagy nem tudom. Figyelj, meg kell húzni azt a feszítőt is, még mielőtt, aztán érdekes lesz. Tuti bazza, meg kell húzni még a feszítőjét is. Hanyas csavar, vagy valami, nem mondod, meg titkos? Hát ezt nem akarja megmondani. Nem tudom, hányos lehetett. Hatos, most meg már megmondja. De gyerekek, ezt nem értem, komolyan mondom. Hogy megint nem engedi. Megint nem engedi, figyeled? Megint szivat. Nem engedi. Miért nem engedi? Böngészés az alkatrészkatalógus, az kell nekünk. Vagy miért nem engedi? Az nem a hetes, az valami más ám egyébként. Hát bazza, mi a pöcsön van ilyenkor? Te ezt föl nem foghatom, hogy mi történik itt. Ragd már föl, hogy valami legyen veled. Nívópálcát a perolyukám ilyenkor. Hát én bazzel komolyan mondom, besírom magam mindjárt. Te ennek föl kéne mennie. De nem lehet kibontani. Hát hiába nyomok akármit. Ej, az anyja úristene! Várja, azt a csavart nem tudom megbuzerálni. Azt a csavart. Ez a baj, hogy akkor is írjam. Azt a csavart. Nem tudom, bazza. Nem ért. Nem tudom felfogni, bazza. Komolyan mondom. Kiszedem ezt. Nem tudom. Mi a szar van, basszus? Hát ennek jónak kéne lennie. Így kell működni a gyerekek. Hát ez evidens. És a hatos méretűt, figyelj, nem akarja, bazza. Na, hol van? Hatos. Hiába nézel rá. Nem történik semmi. Nem jó. Miért nem jó, bazd? Mi a baj? Miért nem jó? Azt nem kell volna meghúzni egy előre, vagy mi a szar? Vegyük ki ezt a tízeset is. Ilyenekkel lehet annyit szopni, hogy az őrület. Na mindjárt ezt is kicsavarom. Megpróbálom így fölbigyeszteni. Nem tudom, mennyire agyafúrt, nyakateker logikája lehet ennek a hülyének, aki ezt csinálta, azt a játékot. Én ezt nem bágom, hogy ezt miért nem rakja fel, bazza. Ezt nem, és ki se tudom bontani. Nyomok én rajta F-et, jobb gombot, bal gombot. Nem bontja ki, biztos nem az a baj. De... Mi bajod van?
Mi baja van ennek, gyerekek? Mondjatok már valamit, hát mindjárt jobb magam. Valami triviális hülyeség lehet a baj. Várjál, ha nézzenek meg valamit. Lerakom ezt az egészet most a földre. Rápróbálom azt a nyomorult vasat. Így. Fölülről. Hogy nem-e hagytam én ki ezt a kotlát? Már hogy lehet ezt fölrakni? Ez se így nem jó. Ez tuti, hogy nem jó. Ez tuti, hogy így se jó. Ez szerintem azért a váltó meg a izé közé megy, hiszed? Nem, oda se bazza. Akkor ez hova az anyámba megy? Na, jó. Ez ide se. Hova megy ez, gyerekek? De oda megy, jó. Oké. Okay. Legalább akkor ezt tudjuk. De miért nem megy föl a szíj? Mi nézzük már meg, mit hagyok le, vagy mi az anyám valaga van itten, gyerekek? Üzemanyagpumpa biztos nem kell, az biztos nem kell. Karburátor, tuti, hogy nem kell. Önindító, tuti, hogy nem kell, az a váltóra kellhet majd. Ezek tuti, hogy nem kellenek. Nem kellenek, 100%, hogy ezek egyik se kell. Minden ott van basszus, és nem megy föl az a nyomi szíj. Most azt sem tudom, hol van ma. Hova tűnt a szíj? A földhő bereb magam mindjárt, komolyan. Itt a hűtés. Hova tűnt az a szíj most? Ha? Ott van-e fenn? Miért nem megy fel rá? Nem volt ott egy pipa? Ha megint pixel keresgetés miatt nem megy föl, hogy itt kell tökörésznem azzal, hogy ilyen pixel pontosan fölrakni valahova, de nem, egyszerűen nincs. Semmi, abszolút nem. Látod? Jó, hát akkor ezt mindjárt feladom a tökömbe, aztán megvárom, hogy írtok rá, ez, sírok mindjárt. Jó, viszont a csavarok, és ezt a hatos csavart miért nem engedi meghúzni? Azt se tudom. Másikokat megengedi basszus izén keresztül, figyeld. Így. Látod? Ez, várjál, ezt, hagyjuk meg ezt föllazítva, hogy ugye forduljon a tengely körül. Ezt biztos, hogy le kell fixálni, ugye? Azt tudja, hogy le kell fixálni. Mert az nem számít. Ugye? Ezt mindenképp le kell fixálni. Elvileg a generátor szíjat, ezt így meghúzom, akkor kéne fölrakni, mert ugye tudod, ezen fogva állítani, plusz még az is meg van oldva, tehát könnyen tudod állítani. Úgyhogy itt most ennek a generátor szíjnak föl kellene mennie. Cseszheted be ezzel. Komolyan mondom. Komolyan mondom, erre jobb magam. Én ezt nem tudom elképzelni. Tényleg nem tudom elképzelni, hogy miért nem. Nincs, lövésem nincs. Jó, én ezt befejeztem itt. Egyelőre. Az olaj biztos nem az kell hozzá, meg nem az. Nem tudom elképzelni, miért nem megy föl a generátor szíj? Neki óra kell lennie. Meg azt se értem. Na, kettesre váltsad, vagy... Ha úgy? Igen, a tízes hatos. Hogy a hatosat miért nem húzza meg? Az se... Ahhoz is nincs lövésem. Hogy a hatost, ezt miért nem... Na. Ez egy hatos csavar, ez nem húzza meg. Vagy pedig rosszul írja? Azért lehet, hogy rosszul írja, hogy meg itt görcsölök rá a gyerekek. Ó, figyeljetek, meg az lesz. Hogy valami bug. Én meg nagyon beszoptam bele. Várjál, meghúzzuk ezt. És akkor megpróbáljuk, körülnézzünk, hogy ez másik csavar. Hatosnak írja, ugye? De nem biztos, hogy az basszus. Most már rájöttem, hogy lehet, hogy az lesz a gond. Ugye zöldre kéne váltani akkor. Nem. Ez a hatos, jó. Gyerekek, hogyha az szivat meg, amire gondolok, menten rosszul járok, komolyan.
Bazzag, az egy csavarhúzós kulcs. Hatosnak írja, bazzag, és az egy csavarhúzó! Hogy a szeme álljon meg a készítőnek, hogy hatosnak írja! Hát láttátok, öcsém, hogy leszivatott ez az egész kóbelebanc. És most se megy föl. Fölvágom ezt a motort, komolyan mondom. Nem, egyszerűen. Jó. Ezt egyelőre el kell engedni a képernyőnek, mert agyörgörcsöt kap. Jó, ezt megírjátok, folytatjuk tovább, jó? Ezt ide rakja szépen a képernyő. Itt megtaláljuk, arra se vegye meg azt. Megtalálom ott kint, és ne aggódjatok, de már ideges vagyok. Hát nem hiszem el, bazze, hogy ezzel ilyennek kell szívni az embernek. Miért köl? Miért nem tudják? És akkor az is izé volt, basszus, a gyújtás elosztómnak a... Az is egy csavarhúzós volt. Ó, hogy a rosszabb nem ette meg ezt a készítőknek, hogy kezit törje le, érted? Hogy akkor ne írja azt, hogy hatos, akkor írja azt, hogy nem hatos, érted? De ez nem az, ez az olajszűrőnek a helye. Ott föl van a gyújtás elosztói. Ja. Az is bazza izé lesz. Ott, csavarhúzó, tessék. Meg van oldva. Ennyi volt. Édes Istenem, hogy csavarhúzós. Köszi szépen. Thank you! Nagyon-nagyon-nagyon sokat segítettetek ezzel a boddal. Többen vesztettem időt, mint amennyit izéltem, megsparoltam bár. Na, gyűjjön a kipufogó oldal. Csináljuk meg, nem csak kipufogó, hanem szívó oldal is, ugye. Mert hát... Egy oldalú van ez. Nem kereszt öblítéses motor. Melyiket kell először? Kipufogó? Mindegy. Dobjuk fel a kipufogit. Kipu-bu-bu-bi-ki-pi-pi-pi. Te, lehetne izét turbót is rakni ide, vagy mi ez? Minek a helye ez? Jó, így most már megint ide. Baza, minek a helye ez? Hogy van ez? Ha megint hülyeséget kérdezek, aztán vagy le fogtok cseszni. Ja, utcas! Akkor megtanultuk legalábbos, gyerekek. Megtanultuk. Egy életre, hogy ez hogy működik. De jó, figyelj, nem kell forgatnod a motort. Egyből látod, hogy bilincs meghúzva. Hű, hát nem tudom, mit vagytok-e velem, a szenvedésemet lássátok-e. Gyerekek, úgy kellene, amikor nekiállok ennek a motornak, akkor így, mint a Fury Roadban tudjátok, amikor így a halálba ugranak a hat fiúk. Lássátok! És akkor bejövök a garázsba, és kikészítem magam idegileg. Na. Barbu, barbu, karbu, burbu. Karburátor, burbu. Na jó van, oké. Hiszek neked, hogyha ennek így kell lennie. És hatos csavarra be, gyerekek, itt már nincsen probléma. Figyelj, még a légszűrőt is föltegye, vagy mi legyen, gyerekek? Hát mindent is megcsinál a kipöri. Olyan rozsdás az a vas. Hanem jobb nem volt. Ez hanyas. Ott van valami ízé. Kucs, megint, figyeld. Hatos, az már tudjuk. Már tudjuk, hogy ez az lesz. Jó, legalább kitarultuk ezt is. Na, mondom, te valami, ez mi ez? Sziába cseszegettem, ezzel tudom állítani karburátort? Könnyen meg lehet, úgyhogy ezt akkor azt hagyjuk. Szerintem az valami állító csavarja, mit tudom én, levegő, vagy üzemanyagarány, ilyesmi akar lenni, oké. Okay. Sok korálatosan megcsináltuk, gyerekek, van izénk nekünk egyébként, légszűrőnk, vagy az ere kukú, csak háza van. Hát van benne légszűrő, ott van benne. Nagyon gyerekek, nagyon meg. Ez elég fejnehéz lett így a verda. Ezt meg kézzel át tudom tekerni, remélem, vagy nem? Nem, ott van kettő csever. Cseverbever. Senki nem mondja meg, hogy milyen. Titkos. Titkos csavarok azok, gyerekek. Hát milyen csavar ez? Hadd lássam. Hát öcsém, ez már megint feladja a leckét. Néha ez a mód nem annyira stimmel, nem? Most hatos, jó. Nem szóltam. Gyerekek, tudjátok, behozom mindjárt azt, itt ráépítem a motorra, nem szórakozok. Na, skacok, szerintem akkor patika a motor. Azt mondja már meg valaki, hogy ezt miért nem tudom felrakni. Ezt a rohadt izét, hova dobtam, eldobtam a világ végére. Egész nap dolgozni kell. Éjjel meg aludni, azt akkor nem borul fel itt a dolog, lássátok? Mekkora királyság ez? Ezt egyszer nem tudom elképzelni, hogy ezt miért nem tudom felrakni, de tényleg. Az éve nincs kibonva, vagy mi a pöcs?
Hát de mivel bontsa meg ki ezt, gyerekek? Hát nem tudom kibontani. F-et, meg minden anyám kinyert nyomoknak. Mivel bazza? Izével? Csavarhúzóval? Vagy milyen neki állja kibontani? Vagy... Ej... Leböklek! Nem tudom. Stílfűrészre kettőkö vágja össze a papírt. Elrágom mindjárt. Tényleg nem tudom, hogy az mi akar lenni. Ez a hiba kritika. Nézzük, milyen alkatrészek maradtak. Jó. Itt a váltó, e. Csodálatos, kodálatos váltó. Ezt is föl kéne, össze kéne bigyeztenem? Ez jó lesz nekünk, gyerekek. Két féltengelynek a helye. Jó, az gyerekek, nincsen semmi baj. Ez nincs is szétvedve teljesen. Szét lehet jobban? Tudja rossz semmi. Na, hát ezt próbáljuk meg rá bigyeszteni így a motorblokkot. Lehet, hogy egy kicsit erős lesz. Én ezt így össze akarom pattintani. Lehet, hogy pont fordítva kellett volna. Várjál. Letegszük légszűrőre. Nem áll meg? Nem igen. Hát lehet, hogy nem kéne egyébként itt erőtetnem. Ide támasztom az asztallába hozzá. Na, álljál meg, testvérem. Ilyen, nem? Nem akarod a jót? Fálnak, neki támasztalak, tesó. Aki, húj, meg is állt. Figyelj, az egész motor, bazen, fétengelek, mindent itt összerakok, komolyabb oldal, vagy ide beledült a keeper. Na, hol vagyok? Ide kéne fölvedni érdek. De, várja, nem ártana fölrakni a cullangokat közé. Ugye? Így, a izét nem föl kéne rakni. Hát a különböző projekt dolgokat. Kuplung dolgok nem ártanának, nem? Menjünk, aztán rakjuk össze gyorsan, ide hordom. Várja, inventory, hozzunk egy kinyomó csapágyat is, más nem is köl. Gyerekek, olyan szinten profik vagyunk, mi ez? Ellenőrző fedél, mit ellenőrzök ezzel, bazze? Jó, ez is Isten, itt a gyaksi, biztos rossz, ott van a hűtő. Emelő gyerekek, így motort konkrétan összedobta keeper pikpak. Hát ne vicceljetek, gyerekek. Ja, egy generátort is el kellene vinni, más nem köl a motorhoz. A vezetékelés az ott maradhat. Figyeljetek, azt mondtátok, nehéz ezt összerakni, hát ne viccelj velem, hát keepernek. Olyan vagyok, mint a őrült jó. Ide kiszortuk mindent, azt se tudom be is, milyen sorrendbe köl. Esküszöm. Ez biztos ide köl, nem? Vannak rajta csavarok, akkor biztos. Honyos. Honyos vagy te, Rizno 7-es? Nem adja föl a keeper! Építi a Verdát. Bocs, de ide kellett támasztanom ezt. Remélem, hogy nem köle műtenemről a majd a váltót. Így nagy okosba itt a fal mellett összerakom. Ez akár mekkorát te bírok, érted? Az IFA motort beveszem a hónalom alá, amikor bemegyek a izé kocsmába. Nehogy kilopják belőle, vagy mi, ilyen kemény csávok vagyunk mi. Egyébként tök jó, mert szomjas vagyok egy kicsit, de éhes. Figyeljetek, nagyon takarékos a nyomom ma. Oké. Aztán most az... Hey, csörög a telefon! Dika az! Na várja, ez azt hiszem izé. Ez szerintem ilyen reklám, úgyhogy magazin nem kell nekünk. Nem kell lőszer. Hű, gyerekek. Na, itt aztán vannak dolgok. Ez mi a tököm? Kuplung fedlap. Ez szerintem... Nem tudom összepattentani kettőt. Vagy valahogy össze... Bigyeszteni. Ez az. Ez már meggyűlt ide, ugye? Miről beszélünk? Ha? Ne viccelj, keeper bazze, hát meg vagy tántotosodva. Ne viccelj, gyerekek, már látom, hallod? Ferikével kell fogadnom. Él a fogadás, Ferike, ha nézi a videót. Igaz, összeget még nem állapítottunk meg, de én merek fogadni egy nagyobb összegbe. Ne, figyeljetek, ne legyünk kis pályások, akkor egy nagyobb összegbe fogadunk, mondjuk egy 300, egy 300-ba, jó? Egy 300 forintba. Ebben nem merek mondjuk. De egyébként, figyelj, nagyon megy. Nagyon megy. Biztos lesznek buktatók. Meg lehet, hogy aki vágja, hogy mit csinálok, az fogja a fejét, meg rög is egybe. Hogy ez nagyon nem fog így működni.
Jó, okidoki gyerekek, akkor várjál. Meg kell sassantani valamit. Kipörk neki itt. Úgy csinálok, mintha értenék hozzá, érted? Lol. Na jó van, akkor figyelj, ugorjál fel a helyre. Az. Nagyon tutti. Jó vagyunk, nem? Szóval mondom, hogy nem átcseszek valamit. Kicsit parázok. Két féltengelyhely. Mit cseszek ebbe a gyerekek? Tuti valamit elcseszek. Mi az anyám valaga van? Kinyomó. Oda megy. Az elindítónak keresem a hit. Nem gyűlök rá addig még, hogy hum van. Lehet, hogy hol van az önindítónak helye. Ugye az önindító tekeri meg. Nem látom, hogy hova megy. Na mindegy, szerintem. Ja, ez a kinyomó, hülye vagyok. Az önindítót akarom megnézni, hogy hova az anyámba megy. Meg valahol ide kéne mennie. Vagy egyik oldalra, vagy a másik. Igen, pont nem látom. Jó. Ezt fel is pattintottam. Igen. Kozolcsovar. 7-es méretbe. Meg itt is 10-es. Jó, 7-es csovar van rengeteg. Gyerekek, hát földön leülünk a földre, azt ott szerelünk mi. Tudom, ide hozhatnám azt a dobozt, de már nagyon nincs sok vissza. Ugye tényleg a kinyomó csapágyat kell majd már csak. Egy kinyomó szerkezetet, nem csak kinyomó csapágyat, hanem a kinyomó szerkezetet kell a keepernek belepattintania. Ez konkrétan meg vagyunk a művelet sorral. Ja, aztán föl kell csapatnom arra valamire, mi az, minek nevezik azt? A motortartóra kénytelen leszek. Ugye mivel ha azt nem rakom föl, akkor nem tudom beleilleszteni majd a vázba. Ugye leginkább az, ahogy beszéltük, az azért kell. Ura jó, itt minden hatos méren? Azt hittem. Na várjál. Hát honnyas van nálunk, gyerekek? Ott Mányeskő. Mányecskú. A kuplung, oda vagy a kuplung. Bohdan, várj, hatos körlött nekem ma, vagy mi? Hetes, hülye vagyok? Hetes és tízes, várjál már. Most egy csomóan azt gondolták, hogy végre. Végre, hülye. Brutál, komolyan mondom én. De az ott már megint hatost ír. Az a baj, néha bekeveredik, ugye? Hatos. Érdekes. Hatost írt. Bazán azt nem mond, megint csavarhúzó, nem? Azt hittem, megint csavarhúzó akar lenni, mert ugye azt a hatosnak írja a csavarhúzó dolgot. Öcsém, az egy-két csavart itt beketegergetni, na. Megérgörgöm, az megy a levesbe. De nélkül, mód nélkül azért elég gatya lehet ezt összerakni. Tényleg egy csavart kihagysz, akkor mi van? Fölrobban a motor a francba, az nem baráti. Ez hányas? Ez is hatos? Oké. Okay. Oké, okay, és kacok, szóval akkor elvileg összedobtuk a motort teljes egészében. Egyedül arra nem jövök rá, hogy az miért nem akar rámenni. Arra azt majd megírjátok, lehet, hogy tényleg ki kell valahogy bontani, csak én nem jövök rá, hogy hogyan. Úgyhogy ezt ide föl kell csapni az asztalra, és ide kell hozni majd ezt. És elvileg akkor úgy tudom majd földobni. Ja, várjál, a gyertyákat beleszórhatnám, nem igaz? Figyeljetek, bazd, szomjasok vagyok, nem, hallod most meg, meghalok, öcsém. Olyan hülye vagyok, na várjál, hány óra van? Hát, délután 5 óra van, úgyhogy ez tök jó, jól mentünk.
Stresszesek vagyunk, meg fáradtak. Semmi probléma. Csak jó az. Egy bogarettára rágyújtunk aztán, mindjárt nézzük a helyzetünket. Jó. Igen, a motort azt, azt fel is fogom pattintani már az állványra mindjárt. Legalábbis rá megpróbáljuk. Hát így nehéz egyébként tényleg, hogy nem néztem róla egy tutoriált se. Úgyhogy legyetek velem türelmesek, mert azért nem tudom, mert tényleg fogalmam sincs, hanem nekem kell rájönni mindenre. Na, várjatok, az izét viszont most már berakhatom, nem? Az olajszűrőt. Nem, egyelőre még nem, de valami jó látható helyre kéne raknom, hogy tudjam, hogy, hogy nehogy elcsösszem. Jó. Elvileg van olyan mód, hogy ide tudsz ilyen fedlapokat rakni. Az egy baráti dolog lehet. Jó, ez a garázsbírom. Ide is van textúra pak, meg az egész házba. Csomó, rengeteg izé van. Rengeteg mód van, de nagyon nem akartam azért szétcseszni. Inkább ilyen használhatóság legyen, tudod. Ide kell az olajszűrő. Jó, a gyertyákat be akartam hozni. Megcsináljuk azt is. Legyen akkor ma fullos. Hol van a gyertya? Gyertya? Itt van. Remélem, hogy benn van négy. Nem emlékszem rá egyébként. Pont a magazinra kellett raknom, mindig majd meg akarja nyitni, mi? Egy. Kettő. Figyeljetek, innen olyan szinten megindultunk. Azt bazzag, ott be tudom csavarni. Hát lehet, hogy így be a játékba. Amúgy meg nem nagyon tudnám. Elég érdekes annak a helye. Elvileg van egy külön olyan kulcs, ugye? Györgye kulcs. Azt akartam nézni... hogy az lehet, hogy nem jó, hogy látjuk azt a izét. Azt a kereket. Úgyhogy jó. Azt lehet, hogy nem baráti, hogy azt látom, úgyhogy már tudom, hova megy az a fedlap legalább. És akkor tényleg baze fullosra megcsináltuk ezt a motort. Nem tudom, hogy mióta megy az a gameplay. De hát ez nagyon jó. Ezt komolyan mondom, le a kalappal előttünk, és baze is tényleg, de lehet csavarni. Azt hittem nem lehet, csak rosszul álltam. Jó. Ezt vissza tudom én rakni? Nem engedi? Nem is kell. Jöhet ez is. Azt mindjárt szortírozzuk a dolgokat. Szerintem ott kint fogom összerakni a futóművet. E kéne vinni majd. Holnap reggel mindenképp el kell vinnünk. A... kerekeket felgumiztatni. Nem tudom, az mennyibe fog kerülni. Ugye GT kerekeket. Ezek mennek felgumizásra. És akkor a kapásból GT kerekek lesznek rajta. Ó, itt a GT szelep felé. Arra se vegye meg. Mondjuk ezt nem tart sokáig leverni. Ej! Ezt gyorsan megcsináljuk, jó? A GT szelep felé, hát azt ne vicceljé. Hogy az csavar volt? Hetes? És meg a föl, onnan szedem föl ezeket, basszus. Jó, az a szelep felé lesz, pattanjon le innen. GT szelep fedél. Az nem, mintha nem lenne olyan magas, vagy nem tudom, olyan furi. Tök jó, hogy látszanak a csavarok így a túloldalon is, látod? Mekkora király az, nem? Azért ez tök nagy segítség, főleg, hogyha azt csavarom ki, remélem, hogy azt. És még itt volt egy, ott. Ja, beraktam egy olyan modot is, képzeljétek, hogy látni a... látni, hogy mennyi folyadék van benne a járműbe. Tehát ilyen eddig elvileg nem lehetett látni. De most látod, hogy mennyi olaj van benne, meg ilyeneket meg tudsz nézni. És szerintem az például tök jó. Itt szemmel látható a dolog. Na, nézd, hogy GT gyerekek. Elvileg le lehet fújni a motorblokkot is, hogyha jól tudom. De hát abban még ne menjünk bele gyerekek, mert... örülök, hogyha elindul, de szerintem rohadt jó, nagyon jó haladunk. Ennél jobban még nem sikerült összehoznunk a dolgokat. Figyeljetek, motort azt így pikpak. Meg hát ez a tipikus az a játék, egyszer így ráérzel szerintem, meg így megtanulod, hogy kell. Azt utána már így álmodból felkelterek, összeszorsz minden. Nya! Igen, például álmomból nem felkeltenének, akkor se tudnám, meg amúgy se tudom, hogy ezt hogy kell használni. Úgyhogy
Ez most egy ilyen komplett szoporroller lesz szerintem, hogy ezt föl tudja vigyeszteni. Fogalmam sincs, hogy hogy kell gyerekeknek, hogy hova. Ez hogy hogy kell, ezt rá kell jönni, hú vannak a kampók. Itt van egy, ugye? Ott van, az tudja, hogy ott van. A másik oldalt kéne lennie. Hol vannak ezek a motortartók, bazze? Nem, egyszerűen. Itt van, ott van, ott. Ott van. Ott van egy. Meg ott van egy. Akkor ezt oda kell vigyeztenem, állítod, az lesz nekem a jó. Megpróbálkozunk vele. Na. Körülbelül így. És konkrétan mind a kettő nyílod van, gyerekek. Föl kéne pumpálnom, valahogy föl tudom. Ilyen a max. Ne szórakozzál. Akkor most ott mi van? Na nézd meg. Ez konkrétan tök ott van. Meg igazából ugye a motort is tudod oda vinni. Azt nem, ezt nem értem most. Megint csörög a telefon. Pillanat. Megint a magazin téma, nem tudom, hogy az mi, de az rettentő idegesítő. Egyszer egyik részben hallgattuk egy csomót. Figyelj, ezt nem értem. Így, várjál, ezt lehet, hogy nem kell nekem itt izé asztal, lehet, hogy csak így meg kell fognom és oda kell vigyeztenem. Hallani valami kattanást. Várjál, meg kéne úgy fognom, hogy normálisan. Így, egy kicsit távolabb tőlem. Úgy. És akkor oda kéne vigyeztenem, ott van az egyik, látod? És a másik. Aha, oda néz, bekerül a csavar. Csak ugye ezt be kéne csavarnom. Úgyhogy ezt le kéne raknom a földre. Jó van, nem lesz itt baj, de ez nem olyan egyszerű, mint az ember így gondolná. És nem néztem róla semmit, tényleg. Mindig tudom, ez olyan kifogásnak tűnik. De tényleg nem néztem, és azért nem is tudom, hogy hogy vannak ezek a mókák. Le kell engedni megfelelő magasságra. Utána már tudod mozgatni magát a blokkot a helyére. Először a magasságot kéne belőni. Hogy az a szem az olyan magasan legyen, mint ahova csatlakoztatsz. Az a lényeg. Legalábbis én így gondolom. Egy picit még. Na oda nézz. Tök jó. Majdnem. Nagyon minimálisat le. Ott van, majdnem. Hú, bazza. Helyjaj, várjál! Ez van... Aha! Ez fordítva van. Ez van lejjebb, az meg följebb. Ugye? Ehhez kell igazítani ezt. Akkor lesz jó, az. Oké. Okay. Jó, nincsen gond, gyerekek. Valahogy úgy kéne, hogy rálássak. Bazza, ne! Hát én már régen elengedtem. Mit csinál ez a szar? Ott van. Ben van a csavardik. Figyelj. És kellene lökjem most basszus itt a nagy lendületbe. Ben van a csavar, ben van a csavar. Jaj, de nagyon király. És egy 10-es csavar. Juhú, te rendesen örülök, komolyan. Mit csináltál? Egyébként jó, tudtuk volna itt is szerelni ezen a szaron. De ez tök jó. Neki fölösleges volt. Tök jó volt, mert tudtuk forgatni. Szóval nem bánom, hogy nem úgy csináltuk. Oda nézzé testvérem az úrba. Hát erről egy sprint screen kell csinálnom, gyerekek. Meg kell örökölkíteni vagy, hogy a motor össze van ragva. Ez akkora sikerélmény, mint hogyha nem is tudom, egy ilyen Battlefieldben, nem tudom, ilyen
te lennél a legjobb, mit tudom én, killű, vagy hogy mondják ezt. És kacok, nagyon jó, és figyelj, hót fáradtak vagyunk, úgyhogy reggelig fogunk aludni. El kéne vinni majd reggel a gumikat a izéhez, a szerelőhöz. Jó, oda nézz, és akkor ezt így tudom tologatni? Aha, ez nagyon adja. Belehessen ide. Kipróbálom így, ide rakom. Jaj, de jól néz ki. Ááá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 
bort. Jaj! Jaj! Na srácok, én el is búcsúzom. Nagyon szépen köszönöm a figyelmet. Csörög a telefon, jó, azt még felvesszük gyorsan. Jaj, ez megint az izé, Bálás. Egyébként ugye nem kell végighallgatni. Szóval no problémo. Ne viccelj, gyerekek. Megnyomok egy gombot, levegy az ablak. Hol a tisztelet? Nagyon bírom, élem. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Jók legyetek. Sziasztok. Innen folytatjuk.